vendégeinket ezen a viszonylag rendhagyónak számító helyszínen. Mielőtt a programhoz hozzákezdenénk, hadd kérjem meg mostani alkotóinkat, kiáltóinkat, hogy mutassák meg itt magukat, a szabad javasolnom. Várjuk őket szeretettel, ne bújjanak el ilyen szerényen a kedves nézőseregben. Tessék parancsolni. Ezúttal nagyon sokan vannak, hogy a képbe biztosan nem férnek bele, de majd valahogy pótoljuk. Még egyszer sok szeretettel köszöntöm a kedves megjelenteket. Engedjék meg, hogy külön köszöntsem körünkben tulajdonos képviseletében megjelent alpolgármester urakat, képviselőasszony, képviselőurakat, ha látok. Egyáltalán szokásomhoz szíven külön köszöntöm mai kiállítóinkat, közöttük duplán Bán Katalin fotoművésznőt, aki nem csak kiállítónk, hanem a mai kiállítást megnyitja. Abból az alkalomból vagyunk itt, hogy megmutassuk, hogy milyen alkotások készültek az első Humánia fotós alkotótáborban. Idén májusban egy hétvége alkalmával volt itt 9 művész, akik próbáltak kisüszálláson és azon belül is a Humániában ihletet szerezni és csodálatos fotókat készíteni. Ezeket mutatjuk meg a mai alkalommal. Engedjék meg, hogy Bán Katalint követően köszöntsem dr. Sebestyén Ferencet, Eisenman Józsefet, Jamrik Lajost, Kabai Lászlót, Nyungzó Józsefet, Pati Lajost, Tóth Imrét és Zsoldos Zoltán. Kérek szépen egy tapsot megjelent gyártóinknak. Elbújt Kabai művész volt az oszlopnál, de sem baj. Engedjék meg, hogy felkérjem Bán Katalin művésznőt, hogy megnyissa mai kiállításunkban. Köszönöm. Szeretettel köszöntök minden kedves vendéget, és akkor a fontos feladatból már nem kell teljesíteni, hogy bemutassam a művészeket. Sajnálom, de még egyszer elmondom. Semmi akadály. A kiállítás címe Első Humánia fotós alkotótábor, mert ez lett a kiállítás címe is. És még egyszer szeretettel köszöntöm a vendégeket, minden vendéget, alkotót, hozzátartozót, barátot, jó ismerőst, fürdővendég, vagy fürdőlátogatókat, ha vannak itt, vagy gyógyulni vágyókat, és a ház dolgozóit, és minden kedves vendéget készül igazán. A kiállítás címe mutatja, hogy ez az alkotótáborban alkotók alkotásait láthatók. Alkotótáborban alkotók alkotásai, jó kis szójáték kerekedett belőle, és ezek az alkotások vannak itt most mutatni. A fotózás öröméről szeretnék először egy keveset beszélni, szeretnék is erről szólni, mert és hitvallásom is, hogy mindent lehet örömmel csinálni, minden tevékenységet, pogácsát sütni, örömmel és művészettel, vagy házat építeni, gyógyítani, vagy alkotásni. Hát azért mindent lehet örömmel csinálni, az örömmel végzett munka és szórakozás az egy nagyon jó dolog számomra legalábbis. És a hozzátartozó szenvedélyeket is lehet örömmel és jókedvel csinálni és alkotni, és ezek közé tartozik a fotózás. A fotózás az ma már egy akkora nagy hatalmas közössége van, és hát együtté tartozás érzése van a fotósok között, és nagyon-nagyon kiterjedt most már ebben a digitális világban, könnyedén lehet hozzájutni a gépekhez, könnyű elindulni az úton, de nehéz végigjárni. Ami göröngyös a fotózás és a fotóművészet út, és nem adják könnyen, de egy csodálatos út, és nagyon nagy örömmel lehet ezt csinálni. Nincs szabályok, nincsenek kikötések, hogy most csak a nagyon csodálatos művészi fotókat, ami fotóművészeti alkotások, mert az örömmel végzett alkotás az műalkotás számunkra. És az maradandó és örökérvényű. Az fotósok óriási közösségének egy kicsi közösségi csoportja jött itt létre, májusban egy alkotó távoli közösség, a Kisviszállás és Budapestről és Szegdéről részemről, és ez a kicsi közösségben azért ugyanúgy kialakult az öröm, az elfogadás,
a gondolkodás, az esti beszélgetések, a sétálás, a táborba való menés, hogy én most fotózok, és ennek az eredménye ez a kiállítás. Tehát ha önmagában külön megy mindenki minden úton, nem biztos, hogy ilyen szép és hangulatos anyag jött volna össze. Tehát amikor egymás mellett tud lennie két ember, már akkor érdemes odafigyelni a másikra, és kipróbálni önmagamat, hogy tudok hangulni. Én csak pénteken voltam itt, úgyhogy én nem keveset tudok adni 3 napnak a hangulatáról, de hallottam, hogy nagyon jó hangulatú volt. Maga a program is nagyon gazdag volt, a távlatvezetés, a ismertetés a kisújszállásnak és a környékének nagyon, nagyon tartalmas volt, talán még egy picit sok is volt. Így aztán a fotósok hallgattak is, meg kandikáltak is. Tehát miközben hallgatták a tapasztalt mestereknek, a természetvédőknek a tanításait, vagy gondolatait, ismertetését, addig azért igyekeztek mindenki fotózni. Éppen azért, mivel együtt volt a társaság, így vannak hasonló képek, hasonló téma. Mert nem feledve azt a célt, hogy a hotelről, a gyógyfürdőről és kisújszállásról kell készíteni fotókat. És mivel együtt volt a társaság, együtt érezték, hogy ők most itt vannak, és nem vándoroltak nagyon egymástól messzire, így vannak hasonló fotók, ami nem baj, meg látni lehet a különbséget. Egyik szemben nincs két egyforma gép van, de két egyforma szem nincs. Aki mögötte van, az mindig más. Tehát a gépek lehetnek teljesen egyforma 10 gép, és ott mindenki másképp fotózza le azt a pogácsát, meg azt a honnan. Nincs két egyforma fotó, az biztos. Így aztán egy nagyon szép hangulatos kiállítás jött létre, ami most itt meglátom, hogy a falon olyan jó lett. Egy nagyon jó hangulata van, nagyon nyugodt, olyan kiegyensúlyozott, egységes. És akkor szeretnék egy pár mondatot mondani így a képekről is. Először kezdem Sebestyén Ferenccel, mert pont itt van mellettem, Sebestyén Ferenc, a Kincsvadász című fotója, ami magában itt a strandon készült. Ahhoz képest, hogy humoros is, lehet rajta tovább gondolni, hogy személyiségi problémája biztos, hogy nem lesz ebből a fotóból. Tehát ez a két tag nem fog fellázadni, hogy nem írta alá, hogy lehet fotózni őt, vagy nem. Mostanában ez a személyiségi jogvédelem az elég erős. Ez biztos, hogy nyugodtan bárhol meg lehet mutatni. Külön is jó a szerkezet, és nagyon jó hangulatban van. És a természetvédelmi fotója, az a tájképek is nagyon tetszett nekem. Kapai Laci, aki el van bújva. Van neki a Békekövet című fotója, nagyon jól szerkesztett, mint ő képző és fotóművész is nagyon jól megszerkesztett képen fotója, és nekem ami nagyon tetszett, az az égi jelleg, az különösen tetszik. És az jellemző, az minden ma élő, vagy ma létező városa jellemzőek ezek a vezetékek és rendszerek, de ez is kisújszálláshoz tartozik, és nagyon jó. Különben minden fotó kisújszállásnak egy ilyen jeltéke. Zsoltos Zoltánnak a Sámán földjén, jól mondom, Sámán földjén, az nagyon szép, a háttérben levő fények, nekem nagyon tetszik, meg szépen van megszerkesztve az is. És hát van itt mellette, szintén az övé az a babakocsis babaképe, amin már jót mosolyogtunk, hogy ez a Jártamba Keltembe című fotó, mikor már sok volt esetleg az előadás, és kikucskált, hogy van ott valami, és akkor ő azt fotózta le. Tehát vannak ilyen fotók is, ilyenkor születnek mindig ilyenes, nem mindig a legjobbak, meg a legerősebb téma, jaj, de el vagyok már fáradva, nézzük még ezt a babát, és lefényképezzük, így történik. Ezek ilyen fotók így készülnek. Magamról is beszéltem most, mert tudom, hogy ezek is készülnek. Tóth Imrének a múlt képe nagyon jó, és a szeretem. A szeretemet azt tudom, hogy én megszerkesztette, de jól van megcsinálva technikailag. A múlt az meg jól meglátta azt a levőt. A múltról szól, hogy ez mind kisújszállás, és ez a vidékhez tartozó tárgyak és emlékképek. Ezeket mindig nagyon fontos is megőrizni az utókornak, de erről majd egy kicsit még később fogok beszélni, de nem sok. Eisenman Józsefnek a kosárfonó és a portréja, mind a kettő egymás, és mind a kettő jelleg, a portré levő ember az ismert kisújszállási
Személyiség. Személyiség, azt tudom csak, hogy hívják, hogy főember, vagy főkapitány. Kumkapitány. Itt van ő most. Nincsen. Igen. És hát nagyon jó volt mindenket. Erzsébet Józsefot tudni kell, hogy éppen amikor a fotózás öröméről beszéltem, ő kb. 60 éve örömmel fotózik. Ugye? Van 60 éve? Igen. Fiatal ember még, már csecsemőkorba kezdtem. Jól van, de az, hogy egy életen át tud tartani az öröm, nem múlik el. Akkor kicsi zavarba hoztuk magunkat, de lépek tovább. Nyújtó József úrnak van a Papi Lajoshoz című, igen, a Papi Lajos portréja, de hát nem is volt felesleges mondanom a nevében, a Lajoskát mindenki ismeri, mindenki szereti, és a városnak egy olyan személyisége, akit nem lehet nem észrevenni. Mindenhol ott van, nyüzsög, tolja a bicikliét, és egy jellegzetes kisűszállási ember. És a Pro-Pátria című jelképet hangulatát adó fotója is nagyon jó Józsinak. Jambrik Lajosnak a Farakás és a Bagamér. A Bagaméri az itt van, az is egy olyan találkozási pont szerintem kisűszálláson, hol találkozunk ennél a szobornál. Úgy ez, mint egy cukrászda mellett lenne ez, ugye? Vagy fagylaltozó mellett, igen, ez egy találkozási pont. Hozzá tartozik most már ez kisűszálláshoz. Ezt is ketten, és a Sebestyén Ferinek is megalkotta ezt a fotóját. Papi Lajosnak nagyon érdekes és szép fotója a Remény, és a táblat a városképről. Tehát ő egy különleges csinált, a városról is legalább sikerült. A Reményt azt meg a Sebestyén Feri is megalkotta. Itt az, hogy ennek a galamnak ki tud-e jutni minden a lácsból, vagy nem. És mivel Remény hal meg utoljára, bízunk benne, hogy mind a két galamb a végén kirepült. Ennyit szeretem, és ott legvégén van a Bán Katalin, aki első nap voltam itt, és én magáról a szállodáról és erről a helyről csináltam a pár fotót. Ez jutott nekem osztályrészünk. És akkor zárásképpen azt szeretném mondani, hogy ez az első alkotótábor volt, és úgy hallottam félfülről, talán lesz még folytatása. És kívánom, hogy minden évben sikeresen összejöjjön egy ilyen alkotótábor, és hogy minél gazdagabb legyen a kisűszállásról és a környékéről összegyűjtött képanyag. Én ezt javaslom, hogy digitális formában félre kéne tenni. És akkor egy pár év, ha ez folyamatosan megy, akkor egy pár év múlva egy olyan történeti áttekintése lesz kisűszállásról, ami megmarad az utókornak. Meg lehet mindent mutatni. Mert van idő fotózni, a fotósok azok mindig gyarapodnak, jönnek, mennek. Nem múlik el a fotózás öröme, valószínűleg a világ és még lesz fényképezőgép. És én ezt javasolnám is, vagy talán ez nagyon szép gondolat, hogy a fotók, hogy legyenek archiválva, és maradjon meg a városnak. És ehhez mindig 40-60-80 év múlva is hozzá lehessen nyúlni, és feleleveníteni, hogy milyen volt annak ide, akkor ez a szálloda, milyen volt a Bagaméri szobor, ami már lehet, hogy akkor nem lesz, és ezeket érdemes tovább csinálni. Mindenkinek további jó alkotókedvet kívánok, még legalább 80-100 évig, ki hogy bírja, és ezzel a kiáltást megnyitottam. Köszönöm szépen! Szokásunkhoz híven mai kiállítóinknak is kedveskedünk magunk módján egy-egy fürdőbelépővel, amit Bán Katalin beválthat kártfürdő jegyre nálunk, mert ha jól tudom, akkor a közösben nem annyira nagyon. Engedjék meg, hogy majd egy menet közben, nem most így külön-külön mindenkinek, menet közben a kiállítóknak oda fogom adni a fürdőbelépőiket, és ezúton is még egyszer köszönöm és gratulálok a művekhez. Ez a kiállításunk november 30-áig látogatható itt ezen a helyen. Aki a kiállítás kedvéért jön be, az természetesen idáig díjmentesen és meglátogathatja gépeket, amelyek fürdőzni akar, akkor pedig szeretettel látjuk fürdőruhában is kedves vendégeinket. Valóban Katalin jól sejtette, hogy tervezzük a második alkotótábort. Egy picit kibővítve, amennyiben végleges programunk meg lesz, akkor majd tájékoztatjuk az érintetteket is, ezúttal is meginvitálva mostani kiállítóinkat is sok szeretettel, illetve hát nyilván a közösségeket is megszólítva, tehát
fogjuk tájékoztatni. Várhatóan május 2-a és 8-a között lesz, hát ez egy picit hosszabb, nem csak egy hétvégés, hanem ez egy terveink szerint egy hetes program lesz, egy picit jobban el lehessen az alkotásban is mérni, és hát az idejének a tapasztalataiból építkezve kicsit más tematikával fogunk majd készülni. Ezen a helyen a következő kiállításunk január 29-én nyílik Pap Zsolt fotógyűjteményéből. Azt gondolom, hogy ez is érdekesnek ígérkezik, arra is sok szeretettel várjuk kedves vendégeinket. És ha már ilyen szép számmal összegyűltünk ezen alkalomból is, engedjék meg, hogy a másik most futó kiállításunkra is meginvitáljam önöket. Az a Hotel Kumánia galériában látogatható minden nap, hiszen ugye a szálloda recepciója non-stop működik, úgyhogy amikor kedvük tartja, jöjjenek el oda is. Ott egészen november 17-ig Szenti Ernőné, Marosvalmi Fanni, Szenti Rebeka és Szenti Dorottya közös tűzdománc kiállítása tekinthető, meg nagyon ígéretes anyag, aki még nem látta, ajánlom figyelmébe. A Hotel Kumánia galériában november 20-án nyílik a következő kiállítás. Eisenman Józsefnek és vendégeinek lesz egy igencsak izgalmasan hangzó kiállítása. Egyrészt Eisenman úrnak fotói, illetve vendégeinek, Csikai Mártánnak, Györfi Sándornak és Szőlősi Enikőnek Fejlési Pillanatok címmel nyílik közös tárlata. Utóbbi 3 művész, szobrászművész és az ő alkotásaikból, illetve Eisenman úr alkotásaiból lesz egy közös kiállítás. Erre is sok szeretettel várjuk Önöket. Engedjék meg, hogy megköszönjem, hogy eljöttek. Szeretném megköszönni az Arany János Általános Iskolának a hangosítást, a rendezést Tóth Tünde kolléganőmnek, a TD Tüsúlynak az itteni szokásos jelenlétét, és engedjék meg, hogy figyeljünk, ajánljam a mi helyi kis perecünket, ahogy mások hívják kumperecet, mert ez egy különlegesség, illetve a kollégáim hamarosan fölszolgálják a szokásos és elmaradhatatlan pirspálinkát, fogyasszák sok szeretettel és egészségükre várjuk. Köszönöm szépen, hogy eljöttek!